Ácsa vezetője, tulajdonosa van velünk, jól mondtam? Jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Szia! Szilveszter az nagyüzem ilyenkor nálatok? Hát nekünk annyira nagyüzem, hogy ma zárva vagyunk. Ez úgy könnyű. Ami nem egészen, ami nálunk annyiba rendhagyó, hogy 34 évig az Aranysárkány mindig karácsony-szilveszterkor egy ilyen több hetes zárvatartással tisztelektünk az ünnepeknek, viszont az utolsó 2 évben valamiért megkóstoltuk azt, hogy karácsonykor Szentendrén milyen nyitva lenni az ünnepek alatt a kollégáimnak a vegyes örömére. Úgyhogy ebben az évben már tavaly is elhúztuk egészen 23-áig, idén is 23-án nyitva voltunk, és aztán 27, 28, 29, 30-án folyamatosan nyitva. Most ma zárva vagyunk, de holnap 12-kor délben várjuk a vendégeket. Biztos, akár lencselevessel is. Biztos lencse. Az is lesz, igen. Ez egy olyan műfaj, amiben nem lehet sok innovációt már január 1 vagy december 31-ig, amiben nem lehet sok innovációt vele tenni? Hát igazából én azt gondolom, hogy itt mindenféle trendek vannak mostanában, de az Aranysárkánnyal megpróbálunk a tradíciókhoz valamilyen módon ragaszkodni, úgyhogy az állandó étlapunkkal fogunk menni, és mellette természetesen a lencseleves is, mint olyan opció lesz, illetve valószínűleg korhelyleves is. A leves az nekünk most különösen a szívünk csücske, mert 1 éve nyitottunk Szentendrén a vendéglőtől 400 méterre egy levesbárt, úgyhogy a leves az nálunk így napi szinten jelen van most már Szentendrén. Ez az utcára így kiadni egy műanyag pohárkába típusú? Igen. És ez nem ciki, hogy valaki, aki csinál egy jó, tehát ilyen szépen működő vendéglőt, tehát hogy megvan adja a módja, utána egy ilyen fast foodra átállni, vagy részen átállni, ez nem szakmailag olyan Ilyen kérdést föltettek nekünk, az édesapámnak is, akitől megkérdezték, hogy hát mégis nálunk is ugye Karinticini ott ebédelt, Vaspista bácsi, Szántó Piroska, és ezek után egy ilyen papírpoháros leves. Azért azt tudni kell, hogy a 2 cég az teljesen különböző, az egyik az egy Aranysárkány vendég, a másiknak a neve Májszuk levesbár. Teljesen különbözik dizájnban, mindenben teljesen a 2 üzlet. Nem titok, a vendéglőbe készülnek a levesek. A saját receptjeink alapján most már 80 levesnél tartunk. A vendégek, a fogyasztóknak azt gondolom, hogy kb. Most már mondjuk ugye a 60-40%, a 60 tudja azt, hogy az Aranysárkányhoz kapcsolódik a levesbár, de idáig még semmi az égető világon semmi problémánk nem volt belőle, sőt, sokszor előfordul az, már tudtam úgy használni a levesbárt, hogy mondjuk a sárkányban nem volt hely, és jött egy ismerős vendég, és mondtam neki, hogyha sétál egy 20 percet, fél órát, vagy addig lemegy a levesbárba, eszik egy levest, akkor a főételt pedig nálunk fogyasztja el. Igen. És erre is volt példa. 80 levest könyvből nem tudnék mondani, fejből, meg végképp nem, de maximum 10-et. Na, ezért tudnám. Van csontleves, májgaluska leves, húsleves gazdagon. Csontleves térnemetéltél, újházi tyúkusleves, bableves, gulyásleves, sárgaborsókrémleves, sárgaborsóleves, bableves, lencseleves, korhelyleves, ezt most hallottuk. Brokkoli krémleves, aztán. Hát például, amikor mi kezdtük az egészet, akkor fehér papírra elkezdtük összeírogatni a leveseket, hogy mik jutnak eszünkbe, aztán megnéztük mi is egy picit a trendet, illetve megnéztük, hogy milyen olyan külföldi levesek vannak, nemzetközi levesek, amik esetleg nyerőek lehetnek, de például itt van előttem a mai leves kínálatunk, ami egy tyúkusleves, zöldséggel, hússal, betétként, kolbászos lencseleves lesz ma már a levesbárban, egy tormány zöld borsókrémleves. Tormány zöld borsókrém. Na, Robi, ezt tudtad? Nem. Akkor lesz egy rockfoltos fokhagymakrémleves, és van egy hideg tiramisu levesünk is például a mai nap ajánlatként. De a tájkájgájtól, a borcsig, a szerbablevestől, a giliszes marháig, a Mozart golyólevestől, a áfonyalevesig, tehát nagyjából elég sokféle levest próbálunk meg. Ami nagyon fontos még itt, ha már a trendeket felhoztam, hogy minden... De a levesezés az trend, egyébként nemzetközi trend? Én azt gondolom, hogy Budapesten ugye a levesbárok elindultak 2 évvel ezelőtt, mi egy kicsit később kapcsoltunk bele ebbe, de mi egyelőre Szentendrén nyitottuk meg, és úgyhogy innentől kezdve itt egy pici újdonságnak számított. Azt gondolom, hogy trend, illetve megint egy kicsit a gasztronómiai identitásnak a visszahozatala az, hogy igen, legyenek meg az embernek a levesek, legyenek meg a főzelékek, legyenek meg a sültek, a desszertek és ezek a sorrendek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez így vállalható,
és egy jó dolog. Én például nem is tudok úgy ebédelni, hogy ne egyek levest. Tehát levest, az kell lenni, nem? Persze. Tehát anélkül nincs étkezés. És mit szeretnek a népek? Inkább azt, amit úgy ismernek, tehát azokat a típusú leveseket, vagy azokat, amiket most itt soroltál, és például a Robi, aki még a régi tankönyvekből tanult, ezeket pont nem ismert. Denesz Józsefnél még nem szerepelt a Mozart golyóleves, de gondolom egy jó csípős, borsos csokoládés leves lehet. Az is lehet, igen. A mi tapasztalatunk az, hogy minden levesünknek már, mivel egy év eltelt, megvan a tábora, a rajongó tábora, egyre többször megkapjuk, illetve én is meglepődök azon, hogyha mondjuk néha be van írva szimplán a gulyásleves, akkor nagyon gyorsan elfogy. És sokszor van igény, az üzletben dolgozó lányok szokták mondani, hogy többször megfogalmazódik az, hogy egy egyszerű zöldborsóleves vajos galuskával, vagy egy jó tejfölös zöld bableves mikor lesz. Úgyhogy érdekes, hogy megvannak azért az ilyen érdeklődési trendek. Próbálunk ennek is megfelelni. Most ugye szilveszterkor illik kórhelylevest inni, az fejből tudsz mondani egy jó kórhelyleves receptet, vagy ez így váratlan kérdés, és akkor nem váratlan kérdés, ugye a kórhelylevest mi is egy évben egyszer szoktuk, tavaly, amikor a levesbár novemberben nyitottuk, akkor rögtön január 1-én kinyitottunk lencselevessel és kórhelylevessel. Igazából a jó kórhelylevesnek azt gondolom, hogy mindenképp ugye a savanyú káposzta, a megfelelő alapja, jó tejfölösen elkészíteni, van, aki kicsit csípőset is tesz bele, én azt szeretem, hogyha inkább meghagyjuk a vendégnek, hogy ő válasszon. Húsilag van, aki sertésből csinálja, van, aki marhából csinálja. És milyen részt kell kérni? Mert mindig a hentessel szoktam megtanácskozni, de az igazi profik azok határozott kéréssel érkeznek, mert egy nyakból kérek. De szóval mit ajánlasz, mit kell kérni a hentesnél? Hát én azt gondolom, hogy ha minél szaftosabb hús, tehát a leveshez praktikus szaftosabb húsokat használni, tehát amit mondtál, a nyak, a tarja, ezek általában jók szoktak lenni, én azt gondolom, hogy ezek elég finomak és jó alapanyag hozzá. Jó sok babjellevéllel, van, aki, ha ilyen szaftos húsokról beszélgetünk, jó hozzá a csülök is, kolbászt is lehet beletenni, ha valaki nem bírja annyira fűszeres dolgokat, akkor lehet virslivel is elkészíteni, picit savanykásra, sok hagymával, minimális fűszerpaprika, és akkor még itt tettünk bele egy kis magyaros dolgot is. Tehát igazából azt gondolom, hogy ma már az internet világában az ember beüt egy kórhelyleves, és 400 darab recepttel fog találkozni. Ez olyan, mint a palószleves is, ahogy az előbb emlegettük a Veneszt meg a tankönyveket. A palószlevesre sincs ember, aki megmondja, hogy azt most hivatalosan habarással kell, vagy rántással kell készíteni. Mert tanultuk, igen, de sokan rántással csinálják, tehát mindenek. Staubolással, igen, vagy lisztszórással. Még a levesbárra visszatérve, ami nekünk egy különlegesség, hogy minden levesünk laktóz és gluténmentes sem van elkészítve, kb. 3% kivétellel, ami nagyon fontos, mert elég sok liszt és tejérzékeny vendégünk van, úgyhogy ezt is bevezettük elég hamar. Köszönjük szépen, hogy rendelkezésünkre álltál. Már Attila az Szentendrei Aranysárkányból. Viszontlátásra, szervusz! Boldog új évet, sziasztok!